40-re megyünk. 15. Sima bal, sima jobb, jobb egy. 5. 200, sima bal, sima jobb. 1. Sima jobb, rajta jobb egy, sima bal, jobb egy, sima bal, és sima jobb. 100, és sima jobb, és 100 bal 2, ez a bal 2, bal 2. És 100 le, sima bal, és 100 lassító. Itt a lassító, vagy sima jobb emel. 200 kutkat, bal, kipülök és lassító, 150 a lassító a balosból. Jobb 4, bal 4 szigorú. Bal 4 szigorú és jobb 4 szigorú. Sima jobb, emel, majd 100, sima jobb. Van 100, és akkor itt a bal 4. Itt a bal 4. Majd 200. 150, utána 150, majd bal 4 szűkül, bal 4. Szép, 150, 150, jobb 4, 300. Itt a jobb 4 és 300. Utána 300, nagyba második 300. Nagyba után 150, bal 4 szigorú! Nagyba után 150, emberek előtt! Vigyázz, ott valaki, a bal 4 szigorú! 200, jobb 4, 100, jobb 4, 150 dob! 150 dob, 200, hogy jobb 3-ból bal 4 szigorú, jobb 3-ból bal 4 szigorú. 100, utat 200, 100, utat 200, utat 100 jobb emel, 100 jobb emel, vagy 200, utat jobb 2 kívül oszlopos. Ukkal jobb 2 kívül oszlopos. Vagy 200, sima jobbból bal 4 szigorú. Sima jobbból bal 4 szigorú. Sima jobbból bal 4 szigorú. Vagy sima bal 100. Sima bal 100. Van sima jobb, 200, ukkan a balon. Ukkan a balon, vagy 100, sima jobb. És látni fogod a lassítót, ukkan a balon. Majd 100 sima jobb és ott a lassító. És ott a lassító. Lassító után bal 3. Itt a bal 3. És lassító. Lassító óvatosan, mert a bal 4 szigorú a lassítóból kifele. Be a kapun és bal 5. Van egyből bal 4, szigorú, itt eltolt az elejét előbb is. És itt a bal 5. Sima bal, sima jobb, vagy 80 bal 2. Bal 2, 50 jobb 3 le. 50 jobb 3 le, majd emel. Utána sima jobbból jobb 3, sima jobbból jobb 3. Itt a jobb 3 és bukkan bal 4 a budikhoz. Csúszós bal 4 a budikhoz.
Bal 4, jobb 4, itt a jobb 4 és sima bal. És 50 sima bal, és a két jobb 4 szigorú. Itt az első jobb 4 szigorú, rajta még egy. Rajta még egy. Majd 100, bal 3, majd 200. Itt a bal 3, majd 200. Bal 4, emel, jobb 4. Bal 4, emel, jobb 4. Majd 100. 100. Sima jobb, sima bal, nem fordulunk is. Majd 100. Sima balból jobb 4 szigorú. Itt lesz a sima balból jobb 4 szigorú. Jobb 4 szigorú. Sima balla kapunk. Majd 100 jobb 3. Tükörjék, 100 jobb 3. 150 szűkül. Majd 200 kap, bal 6. Itt a bal 6. Itt a bal 6. Majd rajta a jobb 6. Jobb 6. Sima bal, jobb 4, bal 4 szigorú. Jobb 4, bal 4 szigorú. Majd a jobb 5 a épületek közé. Itt a bal 4 szigorú. És itt a jobb 5 be a házak közé. Rajta még egy jobb 5. Majd egy bal 6. Majd a jobb 6. És a kapunk kitalálsz és célba. Jó. Az lenni a csöppő, azt a kurva, amit évek óta nem éreztem itt van. Jó volt. Érezted a... Emberek tomboltak, azt vágtad. Jó volt. Láttad egy-két helyen? A dombról nagyon megérkeztünk a bal. Mindenhol nagyon megérkeztünk. Ezt az időt miért meg? Meséljenek. Sziasztok! Azt a Ez jó lett! Állj meg! A zsuga! Jó vanna! Nagyon örül! Köszönjük! Az meg Robira jöttünk mindenki.